A második része csak... Igen, most ki fogjuk festeni. Kifestem csak... És van papírom. Elveszed egy papírsapot, és akkor... Nincs. Ez mindegy. igen. Megmutatom, hogy szeretném. Először is. Meg hol akarod a... Hairstyle. Szóval, ebből a színből. Itt, meg itt. Ja. Mit csinálsz? Ugye tudsz fel... Ne! Mit csinálsz? Tudom festeni. Nem is úgy kell... De mit csinálsz, hogy nem is tudsz festeni? De elmondhatom, mert nem tudok enélkül festeni. De az csak a száradáshoz kell. Igen, az csak ahhoz kell. Nem, inkább kifestem magamnak. Yep. Annyira szól, hogy jó, én eddig megcsinálom át, szóval. Igen, mert neki holnap én megmegyek családi programokra. Azt az egy kurva büdös, ez a szar. Ez az. Mi? Na, kurva büdös. Ezek a legjobb körömnek márkák. Mogyi. Annak az a neve, hogy Mogyi. Moira. Akkor csak én vagyok, én nem látom. Mogyi. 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 Magyaró. A Szent Magyaró. Valamelyik fiú. Szóval nem Oké. Fenn a réten. Véletlenül sem vagyok hülye. Remélem. Hogy nem? Te vagy? Én ezt fogom majd használni. De ezt a fiam használni. Tudod, és akkor tudod, jön az a gif, hogy találsz a fiam. Aha. Még nem tudok olyan gifeket berakni. Tudom, szar vagy YouTube-ozás kapcsán is. Fogyatékos. Jó, most jól vagyok. Amúgy figyeljetek, utálja már az M betűst. Vagy hát egy szerelmi kapcsolatban most meg ő belé Nem szerelmes. utálom. Most nem belé vagy szerelmes, most újra. Kivel? Diák csomagébb? Nem, a másikra. De mind a kettőbe. Én csak egybe. De már Kimondjam nem a a nevét? suliból. De. Nem. Itt kacsingat nekem. Jó, Ó, fiam. nem mondod el a nevét. Miért Akkor én is mondanám el? elmondom. Akkor szóval leszorom. Szóval Ilyen. közben én meg itt festem. Egyik ez. Ez a világ egyik legfosabb Reggel köröm. bejött korán reggel. És ránézel. Folyamatosan nézíti őt, és már nagyon idegesíti. És azt hiszi, hogy csak azért nézi, mert fogyatékosnak találja. Hát szerintem biztos. Mi? Jó, hogy Nézd, hogy elsötétül. Ért neked valamelyik csávó. ez csaj. Ja. Volt egy csávó Robloxon, aki folyton írogatott. Eddig Basz meg ebből jön a... Nézd, első, nem, második, harmadik, negyedik, ötödik. És így ráköl. És irág. Ezt Fenn a szeretném csinálni magam. réten. Békességekben. És nem szarik ki a tojás. Vagy semmi. Ilyet rakunk a karmére. Igen, az biztos, hogy rakunk olyat. Amelyik nem csillámos lesz, arra ilyet rakunk. Fenn a réten. De nincs is csillám. Nem jön belőle a csillám. Bazd meg, mert nem jól látszódik, ez meg jól látszódik. Fenn a réten, békességben, élek én is, élsz te is. Habos, babos. Ez így lehúzható, ugye? Nem. Van körömlök, nem mosótok? Mit? De amúgy van nyugi. Ebben. Mutatom, melyiket fogom elegeszteni. Én De ez... Csinálom is.
Csinálunk olyan videót, hogy kétféle dolog Úgy most a között. pólom nem az, ami ezért szedtünk szokott lenni, de nagyobb. És ha szeretnétek a kövi videóba, hát ez a pólom, mert amúgy itt van, csak jobb sem Amúgy vagyok itt van a felvenni. kék, szóval... Lusta vagyok felvenni. Válasszuk már dolgokat, vagy ki kell tapogatni, hogy mit választasz. Fenn a réten, békességben. Nekem ez a kék lesz, akkor most tudom megfejteni. Vanilának marad az. Amúgy nézzétek. Ilyen. Vanya. Nézd, ezt az egyik nézőm küldte. Tényleg, Voltunk vásárba, és megkérdezte, hogy én vagyok az a csaj. Ilyen. Ilyet küldött. Meg bench. Ez mi az bench? Ez cipőmárka. Meg küldött nekem egy APS-t. Úgy innen is köszönöm. A labdákat is. It is all about you. I feel so far above. Hey, hey, you want the one thing in my way. You want the one thing in my way. You want the one thing in my way. Zárj! Most nagyon jól néz ki gyerekkorban. Most szerintem így élőben sokkal jobban lesz. Hallottuk? Nézd, ez ilyen csillagos, habagos. Rak már még egyszer oda. Tök jó. Tudom, gyönyörű vagyok. Így nézd, mit csináltam? Piszkos lett a falam, most így elkezdtem. Vagy erre csinálok egy fotót. Zalai. Sushi. Ugye mutatom többieknek. Ne. Vajdo. Hey, hey, you want the one thing in my way. You want the one thing in my way. Így gyönyörűen néz ki már. Ne, még nézd meg, meg van a másik kezem és fiam. Milyen ezek jól vannak, olyan. Többit elrakom a kefém. Oké, fiam. Amúgy lesznek majd termékeink. Mondom mik. Lesznek Minecraftos plusz van is Arminak. És lesz párna, húzat. Nem lesz. És lesz közös spórolónk is. Amit majd rendelni lehet. Igen, majd meg tudjátok rendelni. De még nem biztos. Majd, igen. Még anyukámnak És másodnak majd küldünk linket nektek róla. Megteszed ezt a picsit. Ezt még nagyon kicsi voltam, megkaptam. Megkéregettem. Mint a izé a piacon, tudod? A néni, adjál már rá jobb árat, adjál már rá jobb árat. Nem, el fogom rontani. Nővéremnek is sikerült elrontania. Majd lesz kell a nővéredet. Egy fogyatékos barom. Megkérdezte tőlem, hogy szeretem az anyukámat. Ugye, mert az anyukám is köztem volt jó kapcsolat. Amúgy nem tudom, hogy már mondtam az előző videóban is, hogy van egy lány, aki mindig megnézi a videókat, hogyha felküldjük. Kik? Egy lány, nem tudom, nem biztos lehet, hogy fiú, nem tudom, de valaki mindig előre megnézi, és ennek nem köszönöm. Igen. Amúgy, Ez szarva neve. ha elérjük a 20 feliratkozót, akkor majd lesz egy ilyen videónk közösen, amiben nyerményeket fogunk kiosztogatni, és Persze, majd pénzemből veszek. de tényleg nyereményeket fogunk kiosztogatni, és nagyon örülnék, hogyha feliratkoznátok. Persze nem kötelező, de azért boldogak lennénk tőle. És amúgy nagyon köszönjük annak, akik megnézték a videóinkat. És amúgy ez a videó véget is ért volna. Majd jövünk a kövivel. Sziasztok!